Történetünket otthagytuk abba, hogy a lázadókat blokkád alá vették az atollónon. Az interdiktorok miatt nem tudnak elmenekülni, mivel a térváltás így lehetetlenné vált. Segítséget sem tudnak hívni, mivel zavarják a hosszútávú kommunikációt. Ráadásul hatalmas túlerővel állnak szemben. Miközben hőseink próbáltak megoldást találni, Throne váratlanul kapcsolatba lépett velük. Dodonna tábornok, Sato parancsnok, Syndulla kapitány. Végre találkozhatunk itt a harc teátrumában, a rövid ideig is. A menekülés ezúttal kizárt és döntő túlerőben vagyunk. Ez a lázadás ma véget ér. Ne higgye, hogy megadjuk magunkat, Throne! Félreértett, Syndulla kapitány. Ezúttal nem fogadom el a megadásukat. Tapasztalják meg a kudarcot, a vereséget, és úgy tapasztalják meg, hogy azt személyesen én mérem magukra. És most folytassuk is. A kapcsolat ezután megszakadt. Hera tudta, hogy frontálisan nem állhatnak ki Throne ellen, de valahogy meg kell szökniük onnan. Sato szerint rést kell valahogy ütni a blokkádon, és az egyik hajójuk segítséget kérhet. Jelenleg a Szellem volt a flotta legütőképesebb hajója, így Hérára akarta bízni a feladatot. Ám Ezrának ekkor eszébe jutott valami. Várjunk csak, egy pillanat! Hol van a segédtiszt? Nem azt mondta egyszer, hogy lesz egy terve Throne ellen? Akkor hol van most? Igaz. Már jó ideje senki sem látta. Segédtiszt! Vétel! Hallasz? Ha-ho! Elnézést. Éppen valahol máshol voltam. Máshol? A birodalom mindjárt kicsinál minket, és te máshol lébecolsz? Elég komoly bajban vagyunk. Igen, tudok róla. Figyeltem a kommunikációs hálót. Tisztában vagyok a helyzettel. Akkor remélem már megvan a terve Throne ellen. Ami azt illeti, igen. Csak még nincs teljesen kész. Kell még egy kis idő. Csak hogy nincs több időnk. A birodalom mindjárt szétlövi a flottánkat, aztán a bázist is. Muszáj valahogy áttörnünk a blokkádjukat és segítséget hívni. Ebben az esetben van egy meglepetésem a számotokra. Ha minden igaz, éppen most érkezik. A bázison ezután egy hajó jelent meg. A Gauntlet, ami Maul hajója volt. Hőseink nem akartak hinni a szemüknek. De hisz, ez a Gauntlet. Maul hajója. Mégis hogy kerül ez ide? Nos, mikor Maul a legutóbb itt járt, észleltem a hajóját, és távolról meghekkeltem a rendszerét. Őszintén szólva nem volt nehéz feltörni. Aztán, amikor elhagyta a Datomirt, végig kapcsolatban maradtam a hajóval egy szubtéri jeladón keresztül. Követtem őt egy sivatagos bolygóra, aminek 2 napja volt. Mikor otthagyta a hajóját, gondoltam, itt az alkalom, hogy végleg megszabaduljunk tőle. Átvettem az irányítást a Gauntlet felett, és otthagytam őt a sivatag közepén. Úgyhogy vele már nem lesz többé gondunk. Ez pompás. Ezra és Kanan megszökhetnek a Gauntlettel, mi pedig utat törünk nekik. Amint átjutottak, segítséget hívhatnak. És mi van a csillaghajó replikátorral? Azt nem használhatnánk új hajók építésére, amivel visszavághatnánk? Arra nem nagyon számítanék. A birodalom már észrevette. Mutatom. Az ördög be! Pedig olyan nehéz volt végre megépíteni. Sajnos ez borítékolható volt. Valahogy húznunk kéne az időt, amíg el nem készülök a tervemmel. És mégis mi lenne ez a terv pontosan? Egy titkos fegyver, ami segíthet áttörni a blokkádon.
De nincs most idő elmagyarázni. Sietnünk kell. És mi van a járműreplikátorral? Miért nem gyártunk vele néhány vadászt és vágunk vissza? Mert a gyártáshoz 2 óra kellene, Ezra. Annyi időnk pedig nincs. De most, hogy mondod, adtál egy ötletet. A segédtisztnek ekkor eszébe jutott, hogy talán van más lehetőség is. Gyorsított eljárásban hamarabb is be tudná fejezni a munkát a replikátor, de akkor fennáll a veszélye annak, hogy meggyengül a szerkezeti integritás. Más szóval széteshet a hajó már akkor, amikor beindítják. Ráadásul a segédtiszt szerint ezt a csatát vadászokkal most nem nyerhetik meg. Tehát, ha ezt véghez akarják vinni, akkor mindenképp egy csillaghajót kell replikálniuk. A többiek nem értették, hogy ezt hogy gondolja, hiszen egy csillaghajó túl nagy ennek a replikátornak. Viszont a segédtiszt szerint van rá megoldás. A teherhajó vonósugarával a replikátor fölé emelik a roncsokat, és ott indítják be a folyamatot. Kockázatos volt, mert ehhez meg kellett növelni a replikátor teljesítményét, és ez könnyen túlterhelheti. De a jelenlegi helyzetben nem volt választásuk. Viszont a birodalmiak figyelmét mindenképpen el kellett terelni. Ezra akciója erre pont kapóra jött. Már csak azt kellett gyorsan eldönteniük, milyen hajót replikáljanak. Minél kisebb, de ütőképes hajó kellett. Sajnos a legtöbb hajó kiesett a választásból, mert túl nagyok voltak. Mindössze 2 választás volt. Egy Defiant és egy Miranda osztályú hajó. Sajnos azonban a Defiant osztályú hajóhoz nem volt még elég képzett a legénység, hogy irányítani tudják. Túl modern volt. Így a megmaradt reményüket a Miranda osztályba helyezték. A 6000 terrawattos fézer tűzerejével és a 4 darab fotontorpedó vetőjével gond nélkül át kellett, hogy törjön a blokádon. A 702 000 terrazsúllos módosított pajzsrendszere pedig ellen kell, hogy álljon a birodalmi hajók támadásainak. Hőseink ezután felkészültek az akcióra. Kanan azonban úgy döntött, hogy nem tart Ezrával, mert figyelmeztetni akarta egy barátját. Hérának fogalma sem volt, ki lehet az, pláne ilyenkor, amikor épp egy ütközetre készülnek, de Ezra tudta, hogy a Benduhoz akar menni. Segítséget akart kérni tőle. Kanan úgy gondolta, hogy Héra úgysem hinné el, ha elmondaná, kiről van szó, de kérte, hogy bízzon benne. Héra természetesen így is tett, ahogy mindig. Ezután a Főnix század és a Massassi csoport minden hajója felsorakozott a támadáshoz. Throne jól ismerte a vezérek taktikáit, és ez alapján fel is készült rájuk. Kiküldte a tájvadászokat, majd hívta Konstantin admirálist az egyik interdiktoron. Tessék, főadmirális. Konstantin, egyelőre maradjon a helyén az interdiktor cirkálóval. De miért nem támadunk most, teljes pusztító erővel? Én... Azért, mert ismerem a lázadókat. Tanulmányoztam őket. Hagyományos taktika helyett kétségkívül valami váratlannal fognak próbálkozni. De mi fel leszünk készülve rá. Feltéve, hogy maga pontosan azt teszi, amit mondok. Ahogy óhajtja, főadmirális. Harc a dicsőségért. Nekem nem kell a dicsőség. Elég a köszönet az uralkodótól. A harc ezután megkezdődött. Az első percekben még jól alakultak a dolgok. Sérüléseket okoztak egy rombolóban, és elintéztek jó néhány tájvadászt. De a birodalom hamar fordított az álláson. Sorra szedték le a hajóikat. Eközben az atollónon a segédtiszt beindította a replikációs folyamatot. Úgy számította, hogy gyorsított eljárásban akár fél óra alatt is elkészülhet a csillaghajó, és menet közben is fel lehet tölteni energiával. De a kockázat hatalmas volt.
Ha nem sikerül, könnyen széteshet a hajó, és akkor hiába volt minden. Ez idő alatt a birodalom elleni csata egyre rosszabbul alakult. Egyre több hajót vesztettek, és sehogy sem tudtak Ezrának utat nyitni. A szellem próbálta védelmezni a hajókat, amennyire tudta, de egy hajó ehhez kevés volt. Sato parancsnok ezt látván kétségbeesett lépésre szánta el magát. Bridger parancsnok, irány 221, készüljön ugrásra! Legénység, hagyják el a hajót és irány az atollon. Mi maradunk, parancsnok. Rendben van, a helyükre, uraim. Héra, azt hiszem Sato kiüríti a szállítót. Sato parancsnok, mire készül? Bízzon bennem, Syndulla kapitány. Utat nyitok Ezrának. Mindent hallottam. Ez őrültség, Sato, ne csináld ezt! Sajnálom, de nincs más választásom. Megtisztelő volt önökkel szolgálni. Barátaim. Az ördögbe! Megszakította a kapcsolatot. Megpróbálom kihozni őket, mielőtt még késő. Az a vezérhajó. Gyerünk elfogni! De uram, a főadmirális azt parancsolta, maradjunk a helyünkön. Azt mondtam, elfogjuk. Erről a dicsőségről nem mondok le. Konstantin, azonnal álljon vissza a kijelölt koordinátákra. Elegem van már a maga játékaiból, főadmirális. Nem fogok tovább engedelmeskedni egy magafajta, alsóbrendű csíznek. Én fogom megkaparintani a dicsőséget, és leszámolok a lázadókkal. És azután én leszek az új főadmirális. Maga pedig oda kerül, ahová a maga fajtája való. A talpam alá. Éljen a birodalom! Éljen az emberi faj! Héra! Mire készül Sato? Elcsalja a cirkálót a helyéről. Készülj az ugrásra! A fenébe! Mi az? Mi a baj? Az az átkozott interdiktor. Úgy tűnik, hogy nem csak a hipertérugrást akadályozza meg, de olyan zavarómezőt generál, ami zavarja a transportereket is. Nem tudom kihozni őket. Megpróbálom valahogy kompenzálni. Bevetjük a gravitációs aknát. Mindjárt. Most! Uram! Irányt változtat! Ne! Kitérünk előle! Siess már, holotiszt! Most vagy soha! Mindjárt megvan, mindjárt megvan! Kész! Megvannak! Sato! Ezra, most! Indulj!
Egy lázadó hajó elmenekült. Konstantin hibázott. Remélem nem döntötte vele romba a terveimet. Kényszerítsék leszállásra a lázadókat. Ezrának tehát végre sikerült belépnie a hipertérbe. Satót és a két bátor önkéntesét pedig épphogy, de sikerült kitranszportálni. A segédtiszt azt mondta Satónak, hogy minél előbb készítsen fel mindenkit, mert amint elkészül a hajó, feltranszportálja őket. De a lázadó flotta már nem bírta tovább a küzdelmet. Thrawn a bolygó felszínére kényszerítette minden megmaradt hajójukat. Még a szellem sem bírta volna már sokáig, mert pár romboló már ionágyúkkal is gyengítette a pajzsát. De hőseink a felszínen sem maradtak védtelenek, mert amíg Sabine még a csapatban volt, a segédtiszttel karöltve tervezett a bázisnak egy saját pajzsgenerátort, ami ötvözte a két galaxis legjobb pajzs technológiáit. Eközben Kanan próbálta meggyőzni a Bendut, hogy segítsen nekik. Azonban bárhogyan is győzködte Kanan, a Bendu nem akart kötélnek állni. Azt mondta, hogy ő nem áll egyik oldalon sem. Nem folyik bele az ő háborújukba, mert ő középen áll. Kanannak már elege volt abból, hogy ezt mondogatja, és próbálta észérvekkel meggyőzni, hogy egykor ő is olyan volt, mint ő, hogy vele vagy nélküle a világnak egyre megy. De látva mások szenvedését rájött, hogy van, amiért érdemes küzdeni. A szabadságért, a békéért. És nem bírta tovább nézni, hogy a birodalom mindezt elveszi a népektől, és sanyargatja a galaxist. Ám a Bendu továbbra sem engedett. Kanan ekkor mérgében gyávának nevezte, aki bujkál, és erre a Bendu égtelen haragra gerjedt, és valamiféle viharfelhő-szerűséggé változott, majd eltűnt. Kanan pedig visszaindult a bázisra. Héráék ez idő alatt aktiválták a pajzsot. Éppen jókor, ugyanis Thrawn lézer ösztüzet zúdítatott rájuk. A pajzs azonban kitartott. Jelentést kérek. Uram, a lázadók pajzsa kitart. A támadásaink hatástalanok. Érdekes. Pont ahogy gyanítottam. Ezt hogy érti, admirális? A lázadóknak nyilván sikerült kifejleszteniük egy olyan pajzsot, amely ellenáll a lézerlövegeinknek. Ám ez csak egy a számos fegyvereink közül. Váltsanak át ionágyukra. Uram, az ionágyok sok energiát emésztenek fel. Ha kimerülnek az energiacellák, időbe telik majd újra tölteni őket. Tisztában vagyok vele, ne aggódjon. Folytassák. Igenis, főadmirális. Az ionágyúk megtették a hatásukat, mert a pajzsgenerátor kezdett túlterhelődni. Úgy tűnik, hogy még a módosított pajzsok sem képesek teljesen ellenállni az ionágyúk támadásának. Kanan is éppen akkor haladt visszafelé, így ő sem úszta meg a bombázást. Hogy állnak az energiacellák? 40%-on vannak, uram. Eleget kaptak. Tüzet szüntes. Kitartott! Kitartott!
Kanan? Kanan, hallasz engem? Az az érzésem, Tron, most tényleg ki akar nyírni minket. Jaj, csak azért viccelődhetsz, mert még életben vagy. Gyere haza, szerelmem! Megyek, ahogy tudok. A pajzs ugyan végül kitartott, de nem sok híja volt. Még egy ilyen támadást nem bírnak ki. Price kormányzó, átadom a flottát. Én a felszíni támadást vezetem. A barátai sorsa flattatja. Tudja, voltam én is a maga helyében, és megtapasztaltam, hogy ellenük a biztos győzelemből is lehet vereség. Maga meg én nem vagyunk egyformák, Carlos. Ezt pedig a lázadók fogják megtapasztalni. Miközben Throne készült végleg leszámolni a lázadókkal, Ezra próbált segítséget kérni. De bárkihez is fordult, mindenhol kénytelenek voltak nemet mondani. A probléma az volt, hogy a többi lázadó sejtnek is nagy gondjai voltak. A Főnix század támadásai miatt a birodalom nagy veszteségeket szenvedett a szektorban. Ezért a birodalom elkezdett komolyabb erőket bevetni a lázadók ellen, és még fejvadászokat is felbéreltek, nagy jutalmat kitűzve minden egyes lázadó fejéért. Ez pedig mindenhol megnehezítette a lázadó sejtek dolgát. Tehát hiába segítettek volna boldogan Ezráéknak, sajnos minden haderejük le volt foglalva. Ezrának ekkor eszébe jutott, hogy talán túl korai volt még ilyen nyíltan hadjáratot indítani a birodalom ellen. De most nem volt ideje ezen agyalni, mert valahonnan mindenképpen segítséget kellett szereznie, és az egyetlen, aki még eszébe jutott, az Sabine. Amilyen gyorsan csak tudott, el is ment hozzájuk a Krónesztre. Mikor elmesélte, mi történt, Sabint lesokkolta a hír. Azonban az időzítése nagyon rosszkor jött, ugyanis Sabinék sem álltak jól. Egy polgárháború kellős közepén voltak, ahol is a birodalom a Saxon klán segítette, és így minden haderejüket lefoglalja az, hogy a fontosabb területeiket megvédjék. Jelenleg nem tudnak két fronton harcolni. Még otthon is nehezen állnak helyt. Rau pedig úgy gondolta, hogy ha tróna parancsnok, akkor jobb, ha beletörődnek a vereségbe, és örüljenek, ha el tudnak menekülni. Ezra erre sarkon fordult, mondván, hogy akkor egyedül megy vissza segíteni. De Sabine képtelen volt őt magára hagyni. Úgy döntött, hogy vele tart. Tristan szerint szép, hogy áldozatot vállalna a barátaiért, de ez egy lehetetlen vállalkozás. Sabine erre azt mondta, hogy egykor ő sem hitte, hogy egyszer majd ott áll közöttük, és Mandalorért harcol. Ahogy ők sem hitték, hogy a Ren klán valaha megszabadulhat Gar Saxontól. De mégis így lett. Szerinte ez azt bizonyítja, hogy a barátaival még a lehetetlen is lehetséges. És ha Ezra úgy gondolja, hogy van esély, ő hisz neki. Ursa is úgy gondolta, hogy adósa Ezrának és a lázadó barátainak, mert hála nekik visszakapta a lányát. A bolygót ugyan nem hagyhatták védtelenül, de Sabine elvihetett néhány hajót és minden önkéntes harcost. Ez egy elég soványka hadsereg volt, ezért ki kellett teszelniük egy tervet. Eközben az Atollónon hőseink megpróbálták kiagyalni, mi lesz a következő lépés. Zeb szerint a pajzs nem bír ki még egy ionzáport. Héra szerint nem is lesz rá szükség. A támadás csak egy előkészítés volt. Úgy gondolta, hogy felszíni csapatokkal fogja Throne elvégeztetni a piszkos munkát. Ezért alá kellett aknázniuk az egyetlen útvonalat, amelyről jöhetnek. Ezzel lelassíthatják őket, de megállítani nem tudják. A csillaghajó alig 15 perc múlva elkészül. Húzniuk kellett az időt.
remélem készen áll az a csodafegyver, amiről beszéltél, mert nagyon nagy szükségünk lenne rá. Én is remélem. Akárhogyan is állnak, nem várhatunk tovább. Kapcsolatba lépek velük. Velük? Mégis kikről beszélsz? Segédtiszt az állomásnak. Jelentkezzetek. Itt az idő. Itt az állomás. Még nem vagyunk készen. A legtöbb rendszer működőképes, de a pajzsok csupán 50%-os teljesítménnyel működnek. De hisz, ez Kalani. Mégis hogy az ördögbe kerül ő ide? A segédtiszt ekkor röviden elmesélte, hogy amikor a szellemcsapat különvált Kalanitól és a rohamdroidjaitól, ő titokban kapcsolatba lépett velük, és beszervezte őket a lázadásba. Eleinte ez nem volt könnyű feladat, mert Kalani úgy gondolta, neki semmi köze a birodalom elleni háborújukhoz. De a segédtiszt felvilágosította, hogy ha a birodalom győz, akkor ők sem lesznek biztonságban. Bárhová is bújnak, a birodalmiak előbb vagy utóbb rájuk találnak, és akkor roncsá lövik őket. Hosszas észérvelések után végül sikerült meggyőznie Kalanit, és titokban megépítetett vele egy fegyvert, amihez már hónapok óta gyűjtögette az alapanyagot. A rohamdroidjait is átprogramozta, hogy alkalmasabbak legyenek a munkára. És titokban a járműreplikátor használatával feljavította őket, mert már régiek voltak, és nem működtek már olyan jól. Így viszont olyanok lettek, mintha újak lettek volna. A segédtiszt azt mondta, nem is hinnék, milyen gyorsan lehet haladni olyan munkaerővel, amely nem igényel pihenést, és csak energiára van szüksége. És mi a helyzet a titkos fegyverrel? Miről van szó pontosan? Megmutatom. Kalani, gyertek elő. Most már felesleges rejtőzködni. Nincs több időnk. Akárhogyan is áll az állomás, harcba kell küldeni. Értettem. Indulunk. Ez meg mi az ördög? Hisz ez hatalmas. Ez kérlek szépen egy védelmi platform. De bolygóvédő állomásnak is szokták nevezni. A mi galaxisunkban ilyenekkel védik a fontosabb létesítményeket a támadó flották ellen. És ez tényleg meg tudna menteni minket? Majd meglátjuk. Ha igaz, amit Kalani mondott, akkor az állomás még nincs teljesen kész. A fegyverei működnek, de a pajzsok nincsenek teljes kapacitáson. Ha más nem is, de legalább megritkítják őket egy kicsit. Kalani, vegyétek az irányt a birodalmi flotta felé. Amint lőtávolba kerültök, szedjétek le, amit csak tudtok. Az állomásnak csak manőverező hajtóművei voltak, ezért csak lassan tudott haladni. Így a birodalmiak hamar észrevették. Kormányzó, egy ismeretlen objektumot érzékeltünk. Valószínűleg egy űrállomás. A lázadók egy újabb tákolmánya. Küldjék rá a tájvadászokat. Semmisítsék meg! Asszonyom, az állomás pajzsa kitart. Sorra szedi le a vadászainkat. A fegyvereink hatástalanok. Micsoda? Hagyj úgy. Szóval ez is rendelkezik az új pajzsokkal.
Küldjék ki a TIE Defendert. A nehéz fegyverei majd elbánnak az ellenséggel. Ne ábrándozzon. A lázadók már az új vadászaikkal is komoly kárt tudtak okozni. Mit gondol, mire lehet képes egy egész csillaghajó? Csak a halálba küld egy jó pilótát. Alábecsüli a fegyvereink erejét Kallus, és ezt a lázadó barátai is meg fogják tapasztalni. Uram, az új vadász tüzet nyitott ránk. Nem okozott kárt. Ez várható volt. Számításaim szerint az új nehéz fegyvereik alig 1% eséllyel tudnának kárt tenni az állomásban. Semmisítsétek meg a hajót. A magas mozgékonyságát majd ellensúlyozzuk az új célzórendszereinkkel. Vettem. Kormányzó, a Defender megsemmisült. A többi vadászunk szintén. Már csak azok maradtak, akiket a felszínre küldtünk. Micsoda? Ez képtelenség! Már tudom, mire játszanak. Az interdiktor váltson irányt. Kerüljön minél messzebb az állomástól. Aztán minden ionágyunkkal vegyük tűz alá az állomást. Asszonyom, az ionágyuk töltöttsége csak 30%-on áll. Ha most tüzet nyitunk, hamar le fognak merülni. Ezzel én is tisztában vagyok. Teljesítse a parancsot, azonnal! Mindeközben a birodalmiak már földet értek, és elindultak hőseink bázisa felé. Méghozzá Throne vezetésével. Rex és Zeb pedig egy kis meglepetéssel várták őket. Aláaknázták az útvonalukat, amibe a lépegetők szépen bele is sétáltak. Amelyik megmaradt, arról Zeb gondoskodott. Sajnos azonban a lépegetők nagyobb testvéreire az aknák hatástalanok voltak. Így át tudtak jönni a pajzson. Rex és Zeb azon morfondíroztak, hogy Sabine és a segédtiszt feltalálhatnának egy olyan pajzsot, amin nem lehet átmenni. Csak legyen alkalmuk megkérni rá őket. A vadászok próbáltak elbánni a lépegetőkkel, de a felszínre küldött tájvadászok lefoglalták őket. Szerencsére Kanan épp időben érkezett vissza, és elintézte az egyik gépet. De mégis hátrálni kényszerültek. Eközben az állomást ionágyú záportűzzel bombázták. Az állomás pajzsai gyengülni kezdtek, és nem tudtak közelebb menni. A manőverező hajtóművek meghibásodtak. Kalani kiadta a parancsot a támadásra. Miután az állomás elpusztított egy rombolót és 2 cirkálót, Price már minden fegyvert bevetett, hogy elpusztítsa az állomást. Az állomás pajzsa egyre gyengült. Kalani számításai szerint már nem állhatnak sokáig ellen a támadásoknak.
De volt egy terve. Viszont előbb kapcsolatba kellett lépnie a felszíniekkel. Főnix részek, itt az állomás. Megritkítottuk a birodalmi blokkádot, de túl erősen támadnak minket. Számításaim szerint 20% esélyünk van a győzelemre. Nem is győzni akarunk, hanem elmenekülni. Tartsatok ki, a hajó nem sokára elkészül. Ahhoz nem lesz elég idő, de van egy tervem. Átirányítok minden energiát a torpedóvetőbe, és egy sugárnyalábot képezve elpusztítom még egy hajójukat. Azzal nem csak, hogy szétégeted a torpedóvetőt, de láncreakció jön létre és felrobban az állomás. Lőjetek tovább torpedókkal és fézerekkel. A torpedóink már régen elfogytak. Összesen 6 volt, amit el kellett használnunk az egyik rombolóhoz. A fézerek pedig meghibásodtak. Az állomás már elveszett. Nincs más esély. Hát jó, rendben. Csináld. De amint tudtok, meneküljetek el onnan. Értettem. Kalani és a droidjai mindent előkészítettek, majd amilyen gyorsan csak tudtak, elmenekültek az állomásról. Az állomás automatára volt állítva, pár másodperccel később pedig bevetette a végső fegyverét. Ezzel egy újabb romboló semmisült meg. Az állomáson viszont túlterhelődtek a rendszerek, és az állomás felrobbant. Price azt hitte, hogy ez az ő érdeme, és elégedetten nyugtázta a győzelmet. Azonban korai volt az öröme, mert Ezra és Sabine egy kisebb csapattal kilépett a hipertérből, és támadás alá vették az interdiktort. A birodalomnak ugyan már nem maradtak vadászaik, de a rombolók még gondot okozhattak, ezért a mandalóri vadászok elterelték a figyelmüket. A többiek pedig a cirkáló burkolatára landolva megtámadták a reaktorait. A felszínen eközben a lázadó csapatok teljesen visszaszorultak. Mikor a birodalom elég közel ért, a lépegetők szétlőtték a pajzsgenerátort. Ezra kapcsolatba lépett Hérával, és elmondta, hogy Sabinékkal elintézik az interdiktort. Ez tökéletes alkalom volt a menekülésre, de amikor a hajóikhoz siettek, a birodalmiak körbevették őket. Most már, Syndulla kapitány, elfogadom a feltétel nélküli megadását. Vagy a barátai most mind meg fognak halni. Egymás után. És a Jedi lesz az első. Uram! Nézze, ott fent! Na hát, ez is egy lenne az új technológiák közül. Nos, hamarosan úgy is kiderül. Syndulla kapitány, várom a válaszát. Hajlandó megadni magát és átadni az új technológia titkait, vagy a barátai meghalnak? Tudja jól, hogy mi a válaszom. Akkor nem hagy nekem más választást. Ám ekkor a replikátor befejezte a munkát. Ez meg mi az ördög? Héra, a hajó elkészült, és indulásra kész. Mindenkit a helyére fogok transportálni.
Készüljetek fel! Azonnal fogják el őket, a Jedit pedig végezzék ki! Ezúttal nem, admirális. Mi a fene volt ez? A segédtiszt ekkor mindenkit a saját hajójára transzportált. Satót és a megmaradt legénységet természetesen a Mirandára sugározta, akik rögtön el is indultak az űr felé. Eközben a Bendu is megérkezett, viharfelhő formájában, és válogatás nélkül lecsapott mindenkire. Ez a te barátod? Egy kicsit felbosszantottam. Igen, talán nem is kicsit. A Miranda lépett ki elsőnek az űrbe, és alig hogy kiért, már csatába is kellett kezdenie. Kormányzó, egy újabb ismeretlen hajó jelent meg. Ez már megint mi a fene akar lenni? Ionágyú ösztűz! Az ionágyúk lemerültek, használhatatlanok. A lázadó hajóban alig esett kár. Ázardok be! Minden megmaradt fegyverünkkel tüzet is! Ez idő alatt Héráék is kiértek a bolygóról. Pont időben, mert Ezráéknak éppen akkor sikerült áttörniük a pajzson és elpusztítani az utolsó interdiktort. Kormányzó, komoly gond van. Nem érdekel, hogy gond van, csak oldják meg! Nem szökhetnek meg! Drón nem fog örülni, ha hagyja, hogy rommá lőjék a flottáját. Dobják ki ezt az árulót a légsiliben! Csak hogy Kallus éppen erre az alkalomra várt. Mire leértek a liften, a két rohamosztagos már a földön hevert. Kallus pedig elmenekült egy mentőkabinnal. Ez idő alatt a bolygó felszínén Drón ösztüzet nyittatott a Bendura, mire az a földre zuhant. Majd oda is ment megnézni, mivel is van dolga. Mondd csak, miféle teremtmény vagy? Olyan, amelyet nem szívhatsz. Nekem most épp nem úgy tűnik. Mert te nem látsz, de én látok. Mit? Mi
az, amit látsz? Látom a verességet. Először tűzben fogsz élni, aztán pedig megölni kart, ami hidegölést az téged. Ezután a lázadó flotta éppen induláshoz készült, de a szellem hívást kapott Kallusztól. Megadta a helyzetét, de ahhoz, hogy fel tudják őt venni, át kellett jutniuk egy rombolón. Hérának támadt egy ötlete. Lyukat ütnek a Mirandával a burkolaton, azután a szellem beleereszti az összes fotontorpedóját. Rizikós terv volt, de a romboló, amihez közel volt, olyan zavaró jeleket bocsájtott ki, amik miatt nem lehetett bemérni Kalluszt transporterekkel. A jeledóját pedig nem aktiválta, mert a birodalom észreveheti. Ezért a két hajó akcióba lépett. A romboló elpusztult, Kalluszt pedig felvették. Minden hajó készen állt az ugrásra. Szató minden hajónak. Ugrás a hipertérbe. Még ne. Előbb még van egy feladatunk. Miféle feladat? A tervem végső fázisa. Átveszem a torpedóvezérlést. Cél az atolló. Várj! Mégis mire készülsz? Tűz! Uramisten! Igen. Valójában ekkorát robban egy teljes erejű 25 izotonnás robbanófej. Throne halott. Akár csak a Bendu. És minden más ezen a területen. Figyelem, minden hajónak ugrás! Tűnjünk innen! Hőseinknek tehát sikerült elmenekülniük. A birodalomnak már csak 2 hajója maradt épen. Throne immár halott, Price pedig csúfos kudarcot vallott. Miután már biztonságban voltak, a többiek számon kérték a segédtiszten, hogy miért bombázta le az atonlont. A segédtiszt ezt azzal magyarázta, hogy ez is a terve része volt Throne ellen. Eredetileg az volt a terve, hogy a hajójával együtt pusztítja el az állomás segítségével, de arra nem számított, hogy ő maga fogja vezetni a felszíni támadást. Ezzel keresztül húzta a tervét, és ki kellett találnia egy vészhelyzeti tervet. És hirtelen ennél jobbat nem tudott. Ezra fel volt háborodva, mert így a Bendu és egy csomó élőlény is elpusztult. A segédtiszt
erre azzal érvelt, hogy nem párnacsatát vívnak. Ha most nem szabadulnak meg tróntól, akkor később még nagyobb gondot fog okozni. A Bendura pedig azt mondta, hogy ha ő tényleg olyan lény, ami ennek leírták, akkor ez meg sem kottyanhatott neki. Egyéb intelligens lény pedig nem volt a bolygón. Valamivel később a flotta megtervezte az irányt a Yavin felé, ahol az egyik bázisuk van. Oda kellett vinniük a túlélőket. Kanan, köszönöm, hogy felvettetek. Én köszönöm, hogy kockáztattad az életedet. Ezután Kanan, ahogy végigment a hajón, mindenütt érezte a szomorúságot, a veszteséget. Csak úgy, mint Ezrában. A tiéd és Sabini a dicsőség. A segédpisz szavait pedig ne vedd a szívedre. Ő egy hologram. Másképpen fogja fel az életet, mint mi. Nem ez a baj, inkább az zavar, hogy mindent elvesztettünk, Kanan. Megértem, hogy vereségnek érzed, de én már másképpen látom a dolgokat. Lehetséges a jövő, melyben szabadok vagyunk. Rajtunk múlik, hogy eljön-e. Hőseink ezután teret váltottak. Az atollóni bázis tehát elvesztették, ezért mindent előről kellett kezdeniük. De most már van egy új hajójuk, és amint eljutnak a Yavinra, az ott lévő lázadokkal összefogva idővel olyan erősek lehetnek, mint még soha. Folytatjuk.